Hello, sziasztok! Aranyszemeg Dani vagyok, és nagyon sok szeretettel fel szeretném hívni minden kedves bulizni vágyó hölgynek és férfinak a figyelmét egy fergeteges cigánybárra, ami április 20-án lesz megrendezve Budafokon, este 8 órai kezdettel Mária Terézia út 60 szám alatt lévő helységben. Gyertek, hogy egy jót bulizzunk, mert fergeteges bulit szeretnénk csapni veletek. Estétől reggelig zenél az Aranyszemek együttes, és a sztár vendégünk nem más, mint a Dadó Kincsó lesz, aki elő fogja adni az est folyamán a vadonatúj zenéjét. Sok szeretettel várunk mindenkit, olcsó italok lesznek, olcsó belépővel. Gyertek, hogy egy fergetegesen bulizzunk, érezzük jól magunkat világos reggelig. Sastettai Bactaleta ben Savoragene, Tecromano Festo, Kamap per Vitalinam Savoragene, Vandizzara Rumatrai. Amivel, Andecado Beers, Ostato Short Kishen Gojes, Kerene Cromano Festo, Kaimure Sonna Kunera Kane Palavna, Csipi Párnizet Hára, Zenésza, Kodel Andrei Muzika, o Aranyszemek, Dajvime, de Császó a Volsztán Andrei Gondadó Kincsó. Avem chamado de Shakira viu Aranyszemek Kumári Bolya, Hagyume Kumári Bolya, no derte jutin Savoragene Savale, de Janén akkorában már sorbu Libohajok Gósó, speciál vitukot ötél vissza. Addig is ásondrér lesz. Sziasztok! Szalam alaikum! Jala, szalam, habibi!